És mitől másabb, mivel különlegesebb a ti táplálékkiegészítőtök, mint a piacon felelhető többi termék? Nem annyira másabb. Van benne dextróz, B-vitamin, akkor ez ilyen táplálékkiegészítő, ilyen tömegnövelő, meg koffein van benne, szóval nagyjából ugyanolyan, mint a többi. Csak ez jobb. Nagyon-nagyon tetszik a dizájn. Mekkora energiát fektettetek a külsőségekbe? Külsőségű? Hát nem sokat. Ez a doboz fekete, a konkurenciái az pont ugyanilyen, úgyhogy ennek is ez itt nyílik, mint a többi, meg ugyanúgy, hoppá, benne vannak ezek a tabletták, de nagyjából mint az összes többinél. Csak ez jobb. És az ízvilága, van benne valami újítás? Ízében? Nem nagyon. Ugye mások így szét szokták rágni, én mondjuk elszopogatom, de nekem annyira nem ízlik. Szóval, hogy ez nagyjából olyan, mint a többi. Csak ez jobb. És akkor mégis hogy akarjátok eladni a terméketeket a piacon, ha azt mondjátok, hogy ugyanolyan, mint a többi? Hát nem ugyanolyan, hanem hogyha hasonló, de hát nem mondtuk volna. Ez jobb. Pofon táplálékkiegészítő, szőlőcukorral, B-vitaminnal, koffeinnel és taurinnal. De majdnem olyan, mint a többi, csak ez jobb.